Sziasztok! Pár szót szeretnék szólni erről a hétfőn induló TradingView szélről. Nem találtam pontos ár képet egyelőre. Ugye hétfőn fog kiderülni, mi lesz a pontos ár. Egy dolláros képet találtam, ugye. Tehát a éves árból ugye prémiumra 70-et ad, pluszra 40-et, Essentialre 30-at. Na most elég érdekes dolog, és tavaly is így volt, hogy szinte nem érte megvenni a pluszt a prémiummal szembe, mert mit látunk, $1 a különbség. És majd mindjárt végigszaladunk pár pontban, nem túl bőven, hogy mi is lehet az előnye egy prémiumnak a pluszhoz képest. Nézzük is menni, hanem ide. Tehát az összes nagy előnye az, hogy nincs reklám. Ez borzasztó jó. Ugye, ha beregisztrálsz és nem fizetsz be, akkor kapsz egy ilyen basic alapverziót, ahol mindig felugrik a reklám. Elég bajos vele dolgozni, az az ingyenes. Ott azt hiszem 2 indikátort tudsz használni. Kezdésnek jó lehet, tehát hogyha valaki még nem gondolja komolyan a trédelést, és mondjuk csak meg akarja nézni, hogy mit tud ezzel a TradingView felülettel kezdeni. Ugye ezt leginkább elemzésre használjuk, nagyon szépen lehet veled rajzolni, dolgozni, ezt már biztosan tudjátok. És akkor belépésre, a tényleges belépésre inkább javaslom a MetaTrader-t, hogyha valakinek a brokernél van lehetőség rá, ott is inkább az MT5-öt. Ugye MT4-et néha választják kereskedők, sok brokernél nagyobb tőkeáttétet az MT4-esre adnak, mondjuk ilyen ezres vagy 2000-es tőkeáttétet, tehát az lehet az oka neki. Az MT5 az annyiban jobb, hogy mobil alkalmazáson is tudod picit mozgatni a vonalaid, a stop loss, take profit, részzárást csinálni. A MT4-jel nagyon-nagyon nagy nehézséget okoz ez. Ö, Tudom, hogy mobilon nem trédelünk, de mindenkinek van olyan, hogy elmegy autóval, gyerekért, nem tudom, valami olyan programja van hirtelen, amit nem tud laptop mellett tölteni, olyankor igenis jó, hogyha a mobilon is egy picit bele tudunk nyúlni. Ö, Ez a MetaTrader. Most térjünk vissza ide. Én a TradingView-t inkább elemzésre ajánlanám, arra viszont nagyon-nagyon jó. Rengeteg indikátorral, backtesztel, és ugye itt jön már képbe az, hogy mikor melyiket válasszuk. Hát itt, ha valaki kép a képben akar nézni több csártot egyszerre, akkor ugye látható a különbség, duplázódnak a lehetőségek. Az indikátoroknál 5 már talán elég lehet a mi metódusunk szerint, de ugye mindenkinek más a technikája, ezt mindenki döntse el, hogy egy ablakban hány indikátort szeretne úgymond használni. Ö, Ez a középső már nagyon-nagyon jó lehet egy átlag felhasználónak, aki nem igényel túl sok dolgot. Ö, Menjünk tovább azért. Tehát itt ezen a nagyon döntő pillanat itt ez az indikátoros rész, hogy mennyi indikátort szeretnénk használni. És erről kezdtem el beszélni az előbb, hogy itt ezeknél az Essentialnél, meg a Plusnál 10 000 gyertyányit tudsz visszamenni. Ami soknak tűnik, de ha például 5 percesnél akarsz visszamenni időbe, ez már kevés lesz. Tehát föl kell váltanod negyed órásra vagy órásra, hogy vissza tudjál menni, mit tudom én, tavaly. Vagy idén tavaszra, vagy nem tudom én. Majd ezt nézzétek meg. Tehát itt a 20K, ez egy nagyon nagy előnye a prémiumnak, hogy a múltba mennyit tudsz visszamenni. Itt jön most megint egy nagyon fontos előny. Ennél 20 riasztó vonalat tudsz beállítani, hogy menjen a riasztás, hogyha eléri a telefon, eléri a csárt, a piaca te vonaladat, ahol mondjuk beszállót keresel majd, ö, vagy célnak jelölted ki. Ez kevés, szerintem. De tehát ha valaki csak mondjuk egy párral trédel és csak skalpol, annak bőven elég.
tökéletes az Essential. Ha valaki már több párt figyel, meg több időintervallumban, akkor már talán a 100 meggondolandó, de még jobb a 400. Főleg akkor, annak fényébe, hogyha tök egyforma árakon kapjuk meg, ahogy mutattam itt a képen is, a szinte teljesen egyforma árak voltak tavaly. Most az idén nem tudom, hogy lesz, majd látjuk. Visszatérve ide a fő, tehát itt a riasztó. Ö, menjünk tovább itt hát a legfontosabb nincs reklám. Átorok vagy tudnivalók. A bar replay, az, hogy vissza tudsz játszani, ez mind a háromnál megvan. Ez is nagyon jó, ha valaki backtesztel, ugye bekapcsolja, és akkor ki tudja próbálni, hogy milyen lett volna, hogyha 2 héttel ezelőtt száll be. Ö, Hát ez az indicators, ez is nagyon hasznos. Ez, hogy rá tudod húzni az egyik indikátorodra, a másikat, mondjuk mit tudom én, egy RSI-ra rá tudsz húzni egy moving average-et, és akkor egyszerre tudod nézni. Ö, Azt hiszem egyébként, hogy már a legfontosabbakat elmondtam. A Renko, ami még különbség, ha valaki szereti a Renkós trédelést, akkor a magasabb díjúak azok jobbak, én szerintem. Aztán ö, egyébként ezeket ti is meg tudjátok nézni, hogyha valakit érdekel, a volume footprint mit jelent. Ráteszi automatikusan a chart patterns, hogyha beállítod ilyen fejvállalakzat, meg Elliott hullámokat, stb. Stb. Ö, Itt a second base-ről látsz, hogyha valaki nagy scalper, akkor ugye a harmadiknál tud egyáltalán másodperc alapú timeframe-et használni. A középsőnél csak percesre tud lemenni legkisebbre. Tehát itt a harmadiknál a másodpercet is tudja, és arra is riasztókat is tud tenni. Aztán nem tudom, hogy másodpercek alatt hogy rakjuk rá, ez már más kérdés. Nagyon fontos ez a riasztó vonalainknak a lejárati ideje. Ugye azt hiszem 2 hónap után ezek lejárnak, ennél a középsőnél, a legnagyobbnál nem, nincs lejárati idejük a riasztó vonalaknak. Ö, Hát ez ugye nekünk fontos, hogyha megosztjuk veletek valamelyik indikátorunkat. Itt mutatja, hogy a másodperc alapú timeframe-eket itt tudod használni a harmadikban. Ö, Hát itt a support. Nekem még nem volt supportra szükségem a cégtől. Ö, Ami fontos, hogy ha befizettek ne talán ugye szélre, akkor itt a non-professional-re állítsátok, nehogy a professional-en keressetek, mert ott aztán itt hatalmas összegek fognak kijönni, akár több ezres éves díj, illetve itt tudsz átváltani, hogy havi vagy éves legyen. Ugye, ha alapból is, ha nincs szél, akkor is 2 havi díjat szinte megtakarítasz ezzel, hogyha évesre, tehát egy évre egyszer befizetsz. Na most a videó alá ismételten elhelyezem a linkemet, amivel még egy kicsi plusz kedvezményt kapsz, hogyha azt használod. Sajnos, akinek van már ugye regisztrációja vagy befizetett TradingView-ja, ezt nem tudja használni, ezt csak úgy tud kikerülni, ha újra regisztrálsz egy új e-mail címmel. Én ezt nem kívánom tőled, ha pici kedvezményt akarsz elérni, akkor megcsinálod, mert nem egy nagy vasszizdasz. Ö, Mind a ketten jól járunk, mert valamennyivel kevesebbet kapsz, kevesebbet kell befizetned, illetve ha bárkit érdekel, mert ugye még egy módszer van, hogy tudjuk akár több mint 20%-kal is olcsóbbá tenni, csak ezt így nem szeretném ebben a videóban elmondani. Privát üzenetbe keressetek, akár Discordon, akár Instagramon, alá teszem azoknak is a linkjét, és akkor nagyon szívesen tájékoztatlak benneteket, hogy hogy tudjátok a végeredményt, majd amikor befizettek, ö, 20 vagy még több százalékkal olcsóbbá tenni.
Jó? Köszönöm szépen a figyelmeteket, és mindenkinek nagyon jó trédelést kívánok. Elemezzétek ki addig, hogy melyik lenne nektek megfelelő, melyik csomag. Mondom, akár az alapcsomag is jó lehet, én a középsőt javaslom, de ha nem lesz árkülönbség, akkor meg miért ne ezt a prémiumot. Ö, Még egyet akartam mondani. Ja, ez ugye a Black Friday sale, és általában minden évben úgy van, hogy Cyber Monday-t is tartanak utána. Na most ezt csak annak mondom, ha valaki elfelejt befizetni, vagy nem tudom, az még jó egy hét múlva is, a következő hétfőn is tud majd a Cyber Monday-nál, de arra vigyázzatok, hogy nehogy aztán az idén ne legyen Cyber Monday. Tehát ne vegyétek készpénznek, csak az a tapasztalatom, hogy minden évben szokott lenni a Black Friday után Cyber Monday, ami egy fillérrel sem olcsóbb, az csak szerintem azoknak van, akik lemaradtak a Black Friday-es szélről, jó? Köszönöm szépen, és sziasztok!